most már vesz is. Átvizsgáljuk. Azt a büdös kurvája. Megszóljon a izé? Szárny? Hogy kell kapcsolni kamerára? Mutasd. Hát várjál, ezt itt egy pillanatra. Vagy most gáz? Aha! Ez már automatán is. Az igen. Akkor beüzemeled? Kamerát? A kamerát? Aha, üzemeled be. Nem, el kell nyitani a fölvételt, bazd, mert nem ugyanaz. Így elindítom.